Rendhagyó módon már egy győztes meccsel a háta mögött mutatta be új vezetőedzőjét a Nyíregyháza Spartakusz. Dajka László Weber Györgytől vette át az elmúlt csütörtökön a csapat irányítását. Mint a klub sportigazgatója Szűcs Mihály elmondta, több tényező is az új tréner mellett szólt akkor, amikor a bajnokság végéig szakembert kerestek a kispadra. Nagyon fontos tényező volt az is, hogy szapolcsi kötődésű a Laci. Számomra nagyon szimpatikus volt az, hogy nem a kifogásokat kereste, hanem gyakorlatilag a feladat megoldására koncentrált, és a közis mindenki által köztudott nehéz sorsolásunk sem rettentette meg ettől a feladat elvállalásától. Én azt gondolom, hogy ismerve a Laci eddigi munkásságát, pedagógiai érzékét, én szerintem remélhetőleg jó döntést hoztunk. Dajka László bemutatkozása jól sikerült, a Spali vasárnap 1-0-ra győzött a Soroksár otthonában. Ez a két nap pedagógiával és pszichológiával telt el, beszélgetni játékosokkal külön, tehát egyénileg a csapattal, és ez mellett próbálni két nap alatt egy olyan dolgot begyakorolni, amit esetleg képesek megvalósítani, amihez különben hetek kellenek. És azt kell, hogy mondjam, hogy hál' Istennek nem úgy, ahogy én elképzelném természetesen a későbbiekben, de sok mindent visszakaptam a csapattól, és a szervezettségünknek és az egységünknek köszönhetjük a 3 pontot. A Nyíregyháza Spartakusz jelenleg 39 ponttal a 13. helyen áll az NB2 tabelláján. A Spari a 32. fordulóban a Szolnokot fogadja.